Na, kellemes estét, folytatjuk a kalandozgatást, most egy más játékkal. Nem ezzel készültem volna, de az 60-70 giga, úgyhogy nem készültem rá, hogy előbb letöltsem, úgyhogy az majd legközelebb marad. Sejtettem, hogy nagy, de azt nem, hogy 70 giga, úgyhogy azt nem sikerült már addig letöltenem. Na mindegy, még a chatot becsiholom. Book of Unwritten Tales, tehát a megíratlan történetek, mesék könyve. Némileg paradoxon a cím. Egy halandjáték egyébként, 2009-es, tehát ez sem mai. Azt kell mondjam, hogy nem mai darabról beszélünk. De ellenben még mutat. Most én úgy voltam vele. Mi történt? Ja, igen. Na úgy voltam vele, hogy ezt már nagyon régóta meg akarom nézni, csak mindig háttérbe szól, hogy elmarad. Egy nagyon szépen megírt, megrajzolt grafikájú dologról van szó, hogy látszik. Annak ellenére, hogy 2009-es, és most pörgessük vissza a fejbe magunkat, és gondolj bele, hogy 2009-ben íródott, tehát 10 éves játékról beszélünk, ahhoz képest elég jól mutat, viszont ugye már azon a határon mozgok, hogy ha most nem nézem meg, akkor utána, amikor előveszem, legközelebb már csúnya lesz, úgyhogy most még talán épp időben, ráadásul van egy második rész, ami 2015-ös, tehát 6 év múlva folytatták. Egy fantasy világban játszódó kalandjáték, ami... Hát a második rész biztos, hogy egy kicsit viccesre van véve, az első rész nem tudom, talán az is. 3D, de olyan aprólékosan rajzolt 3D, na és akkor kezdjük is el. Elvileg feliratozva vagyon, de úgy vettem észre, hogy sajnos a videók nincsenek. Úgyhogy azt majd megpróbálom majd tehetségemhez mértem majd lefordítani. Reméljük sikerül. Our world is at war. Only the old can remember a time without fear, without bloodshed. Defeat followed victory. Victory followed defeat. No one could gain a decisive advantage. Only now is there an end in sight. Who would ever have thought that it would fall to someone like me, an old archaeologist, to put an end to this madness? And I didn't find the key to ending the war on one of my... Valami háborút akar megállítani egy öreg archeológus, vagy archeológus. Nor on the peak of a fiery mountain. No, I found it in an old book. És ezt a kulcsot, amely egy háborúnak véget vethet, egy öreg könyvbe találta meg. Doesn't he know how... So then, you're MacGuffin, are you? Archaeologist, adventurer, and future trophy on my mother's living room wall. And you are Monkus, dastardly son of the archwitch. Jó lett volna feliratozzák, mert ugye nehezen érteni a szöveg, vagy érteni a szöveg. De majd kialakul. I won't tell you anything. Take him away. Mother has ways and means of squeezing what we need to know out of him. After all, what's likely to happen? Oh well, we're several days away from the wildlands. It's just as safe here as in the elf burrow. Oh, then, if it was left up to them, I'd just be spending the whole day... What's going on? No, of course I won't do anything stupid. You're right, we should get help. Quick, back to the elf burrow. Oh boy.
Ja, és nem 16-9-es a képarány, sajnos a 4-3. De szóval azért még úgy mutat, tehát egész kellemes, 3D ugyan, de Let's nem do it. megfelelően részletgazdag. Az irányítás az ki tudja, azon kicsit olyan fura nekem még, mert hogy hogy néha így átvált erre-arra I could use it. a funkció. És nem nagyon látok logikát benne, hogy váltom az egyes lehetőségeket. The metal cage is fastened onto the dragon's harness. The old gremlin's in the cage. He hasn't noticed me yet. Hey, hello, you there? Who are you? Kik vagyunk? Hát fogalmam sincs kik vagyunk. Inkább erdei elfek, akik meg akarják menteni őt. Never mind. There's something you have to do for me. What am I talking about? It's not just for me, it's for the Alliance. I've no particular interest in the Alliance. I don't care. This has to do with everyone. Professor MacGuffin's the name. I'm an archaeologist. McGuffin neve. Discovered something. Fogad valami nagyon fontosat. And they want it? Oh yes. You've no idea how much they want it. És ők akarják, hát nyilván akarják, na és mit Let me fedeztek fel? guess. Your kidnappers up there want to use your knowledge to achieve world domination? You may scoff, but they would have to skin me before I tell them what I know. Okay then, I'll release you and let you mortals carry on playing at war. No! We've got no time to lose. You must take this ring. El kell vigyünk egy gyűrűt, most azon nem bívelődhetünk, hogy kiszabadítjuk. Alistairhez kéne elvinni. Szítem a városába. És van egy könyv, amit majd meg kell találjunk egy elrejtett helyen a házában. Nem hiszem egyébként nagyon sokat fognak szövegelni, vagy hát valószínűleg igen, de ez ilyen goblinos, kicsit bonyolult, vagy ilyen kicsit törpölös, gondolkodtatós dolognak tűnt nekem egyébként régebben. Okay, so let's do it. Szerintem meg leszünk magyar felirat nélkül is. How can I get you out of there? Good question. This cage is well built and the lock won't be easy to deal with. Nem olyan könnyű ezt I could kinyitni, untie ezt the mondjuk cage mindjárt and then it will elselítetik. smash when it hits the ground. Just like my old bow. Hát igen, mondjuk lelökni nem jó, mert az oké, hogy összetörik a ketrec, de az öreg csontja is összetörnek. Everything's covered in snow there, and the dragon will fly low over the peaks. We could try it there. Hát megpróbáljuk, de mondjuk ott kéne, ahol egy kicsit alacsonyabban repül a sárkányuk. Can't see any other way to escape. Fighting is not an option. Harc az nem opció. You do that. I'll be here if you need me. No idea what's going on here. But I should probably release the old gremlin before we get into enemy territory. We'll have to see how we go after that. Na hát akkor próbáljuk meg valami alacsonyabb területen. Transport dragons can move great loads, like these barrels, wooden posts and this big crate. I don't... Egy szállító sárkány egyébként jól megpakolva a rakománja. Azt nézem, hogy mutatja a dolgokat, mutatja. That's the way up onto the dragon's back. Hát ez ami I can't reach kötélzett. the support strut. Ja nem, merevítés. Meg egy kötél valószínűleg kéne egy kioldani. This rope fastens the cage to the dragon. I have to undo it if I want to drop the cage onto the mountains. Nyilván ki kéne bogozni This előtte. is too tight. I won't be able to undo this just using my hands. But if I had a knife or a sword, I could perhaps cut the rope. De hát nem tudjuk kibontani. Sejthető volt. Van inventorink? That's the way up onto the dragon's back. That's the way. That's Azt the way mondom, up. hogy automatikusan vált a funkciók között, vagy... Gyanítom, igen. This rope fast. Hát a vonnál a kés. I won't be able to Hey, What is it? Egész véletlenül. Nincs nálad egy...
Bármi. The cage has been secured with a thick rope. I can't release it using my bare hands. Then you'll have to cut through the rope. Hát odaig eljutottunk, hogy át kéne vágni, de But I miben? don't have a knife. Ez a nagy Get your kérdés. hands on one. The kidnappers up there are sure to be armed. I fear that could be true. Isn't it a trifle improbable that a 50-meter-long dragon with a pathetically small wingspan could be fit? How should I know? I'm an archaeologist, not an aeronautical... I, however, Then it must be... If something isn't logical in this world, then it's always down... Azt kérdezte, hogy tud ennyit erre egy ekkora sárkány repülni, de annyit mondott, hogy nem fizikus, tehát fogalma Can we nincs, na talk through mindegy. this plan again, just to be sure? You come up with a whistle as Ja, ezt értem, csak ki kéne oldani a köteletet If I'm vissza. going to steal a knife from the kidnappers, then I need to get on. There's a support strap there. If I could reach it, I'd be able to pull my. No problem. Here, take this. Na, van, egy kapunk. A whip? It's always served me Kaptunk well. egy... You can use it as a rope. Kaptunk egy ostort. Inventory. Aha, a lány fonti... Nem, bal sarok. I'll just carry on then. Na, még sorokba előjönne az inventory. Itt. Itt. Hát mivel csak az játszik, ezért most nincs túl sok variáció. Da-da-da, Ez vicces volt, elkezdett udolni az Indiana Jones. What? Yes, Lesznek ebbe I was poénok, jó? evil and beastly. Yeah, why? I'm steering a dragon, remember? Ja, lopott a sárkány, ajaj. You know how... Lopott sárkányon utazunk. Ott van egy kés. Egy kar. And you... There appears to be some truth. If I remain, I could really do with one of those swords, but I can't reach the stand without the sword. Aha, csak így meglátnak minket. A thin wooden stick with the flag of the shadow on. Aha, azt talán nyúljuk le. Got it, and the sorcerer hasn't noticed. Nyúljuk le, hát ha. I think I can reach the sword with the stick, but getting it over here would be a bit risky. The goblin would notice the stick and I'd... Amióta meg így is meglátnak minket, itt An old van. cardboard box. It seems to be some kind of a... There are a few moth-eaten blankets in the box, a bit of dried Kokrócok meat vannak. covered in white mold, a line with a fish hook. It looks... I'll take it with me. És egy petszobot. I'll knot the line to the tip of the stick and hey... Na így már jó lesz. That was... Hát akkor menjünk is vissza, én a szavasom. És... ja igen, kort kell nekünk. I should warn MacGuffin that we're in business. Hey, What is it? Azt mondta, szóljunk neki előtte. Legyen ideje felkészülni. can we talk through... You come Ez so nem az Do az you think opció. Yes, that kid... the sorcerer. He's called Marcus. He's the son of the archwitch Mort. The Archwitch? How Ja, did azt she meg se know kérdeztek, that you hogy made kik such az an elrablói. important discovery? Beetle, my servant. I sent him on a secret mission to the Archmage. They must have caught him. Beetle. Jó, mindegy, ezen adtunk bejebb. So what is this discovery of yours? I can't tell you. Nem mondhatja el mi az, amit felfedezett, mert túl veszélyes, de majd ő is kitalálja, gondolom. Cliché. The struggle of good against evil. You mentioned your secret cellar. Na jó, akkor vágjuk. Are you really I am. If I don't survive, or they catch me, then you'll have to fetch the Jó, jó, book from tudjuk, my találjuk meg a secret titkos cellar and take it ezért. to the Archmage. Oké. Jó. Isn't this a strange... Don't talk. Na csapassuk. The right moment is close. Hát egy picit lebonyítottuk az egészet, azt kell mondjam.
Hát nem baj. Előfordul. Előfordul az ilyen. Na, egész kellemesen néz ez ki. Wilbur, working hard at it, saving the world. I'm almost done, you. I could see. Beavering away, eh? What were you this time? A knight riding high on his horse? Or one of those funny little mages again, eh? Hey, hero, I've got a job for you. A quest. Send my new house robot off on a Meg kéne rat. vadásszunk egy That patkányt. rat's got it in for my precious hops. And if I don't plant them, beer's going to be a wee bit I've never heard of a hero having to catch rats. De az You're not a azzal hero visszatem yet, minket, laddie. igen. And that being Mondom, the őt kell case, szegény you better get levadászni. your act together. Then you can finish up here and go. I need to go and do a quality control check on barrels 2034 to 2038. Na I've got a lássuk. feeling there might be something wrong with the 2000. Aha, szóval őt kell elkapni. A thieving rat. Devious and dangerous. It always runs into its little hole when I get too close. Közel megyek, beszalad a lukba. Ezt mondjuk azért sejtettük. Na nézzünk fel. A large crate. It must have been delivered as I swept. Nézzünk bele. Let's see. Vagy Not nem. a chance. I'll never get this crate open with my bare hands. Ezt így nem nyitjuk ki. The pipes run through the walls and floor. They are part of the central beer supply system, which runs through the whole bastion. Egyébként ez a sörfőző műhely. A dwarf-sized crowbar. So it's pretty big. Egy feszítővasat, azt kell nekünk. Törpékre méretezett feszítővas. Let's see. Az micsoda. What's that? Ah, the user manual. Ez micsoda. Wood elvish. Succubushish. Here we are. Dwarven. Thank you for purchasing an X100 X100 házi robot. the latest in-house robot technology. Feed the X100 the stinking remains of your disgusting existence, but absolutely no broccoli or Brussels sprouts. Brokkoli van, eltessük. Rats. There. Rat care. Rats breeding. Rat hunted. Rat hunted. Na igen, van itt In manuál order arra to is. hunt Vagy azt is rats or tudjuk. vermin of any kind, you must first feed the X100 with DNA. DNS from your mintát kell venni a target. patkánytól. Hát hajrá. DNA carriers include hair, Erről blood, azt hittem, sweat, hogy van valami. snot, and... Valami Okay, darabkáját so meg kell first I have to szerezni. give the robot, finally, a simple rat trap. Na lássuk, mi van még itt. Van egy lyuk, az nem játszik, valószínűleg van egy... It's a map.
It says the country's best pubs on it. It shows the area Térképen reaching from our város beautiful vagy White falu Ridge legjobb Mountains down to kocsmája. the sea, where the humans live on the Nagyon coast. hasznos. The map shows Nagyon-nagyon that's the hasznos Master dolog. Brewer's favorite. He likes to relax. Hát, van itt még terület. Oh. That is the Bastion's emblem. Actually, an entire battalion of dwarves is supposed to be stationed here. Each battalion consists of 7 companies, which in turn consists Hát ez a of 7 sörfőzőnek nem platoons. tudom minek való Each cégére. platoon consists of 7 squads of 7 dwarves. Dwarves have this thing for the number 7. Nagy sokkal. Dwarven fast food. But I'm not hungry. The rubbish bin is almost overflowing. Presumably it's my... Ez micsoda? Ja, a szemét. Azra jó lesz, mert az This pump can be used, although I wouldn't bet on its... biztos felhasználjuk. Ez micsoda pumpa. I thought so. Broken. The dwarves De have a lot nem of work működik. if they come. I know. A very roughly knotted net with loose ends. Maybe it's used for fruit. Valami Although I've never seen it. hálószerűség. I call it a history of dwarven cuisine. Ugh. Némi rothadó gyümölcs, vagy zöldség, vagy valami. Konyhai hulladék. A tin coffee pot. It hasn't, and guaranteed not for coffee. The master brewer doesn't trust non-alcoholic drinks. Aha, egy kávéfőző, de valószínűleg nem kávé van benne, mert hogy nem alkoholos italt nem fogyaszta. The coals in the oven have kept the stove warm. Fogadómesterünk, vagy sörfőzőmesterünk. The sun is pretty low. I love how the stove is, though this morning the master brewer heat. Akkor viszont... Ja, az üres, igen. A pile of dirty dishes. Rakás mosatlan An old, tányér. rather dirty cooking pot. Régi főzőedény. Tudunk belőle mérni valami? Valamit? Jó, akkor ezek lesz. The master brewer says these kettles are used to make beer. This is his private setup, and the proper ones are in the cellar. Valamiféle sörfőző üst. Aha. Az nem. Na jó, hát egyelőre ennyi. Ja nem, itt valamit kivettem be bányászni. Ja. Mutant slime. Maybe I should have thrown out the rest of that chocolate pudding. Aha, ez valami mutáns slime. I'm not Mutáns likely to be able to nyálka. catch the slime with it. Jó. I don't really... Na egyelőre akkor erre ennyit. Van egy gondolunk még, That's the exit, but I can't call it a day yet. de még First ott have to- nem mentünk el. Hello, Master Brewer! Na, azt mondja, van egy gonosz Did you know a there's an evil konyhában. slime living in a pot? Evil slime. Oh, yes, it nicked a sausage Ja, off me this tudod. morning. Well, doesn't that bother you? Az nem zavarja. Nem. Yes. Ja de. Live and let live, I say. As long as it doesn't develop a taste De for amíg beer. nem rontja el a sör minőséget, addig ennyire nem zavarja. Is everything okay with the beer? That's not so Sure, easy to egyébként say. rendben It's van. Ja, complicated ja, ja. with beer. You initially think, that tastes good, but then, bam! The finish is all off, earthy and musty, and there's nothing you can do. But of course, you can't really. Hát egy nehéz kérdés. Igen, jó. So I'm supposed to uncrate the rope. Definitely. Shouldn't be too difficult for you, being a gnome and all. You've got the right. I'm not really all that into technology. Well, then Oké. Van a Where are the other többi dwarves törpe. all away fighting. You know that. Harcol. There's been nobody. If you weren't. Mit csinálna egy törpe? Vagy bányászik, vagy harcol, jó? Azt mondom...
What's the news from the front? The Alliance is win. It's a proper mess. They just swing either side. Today, we take Finsterberg, and today, we take care of... At the moment, it could still be... Hopefully we... Aye! Jó, az minket nem érdekel, a harcról kérdeztük, hogy áll a háború. Hogy magányos lesz a többi törpe nélkül. Aye, there's not much going on here now, that's for sure. Stone Jumper and Bolin the Bear, Peppo and Talon, and then of course there was Billen. Now, Maybe the other dwarves will... aye, and then they'll tell... I'd like to hear their stories, seeing as... Oké, na ez nem visz minket előre. Nézzük még meg a lukat. That seems to be the rat hole where the... És rádobom a hálót, akkor mi történik? Nah, the net is pretty... Besides, Nem. I don't feel... Jó, akkor... Mink van. Van konyhai szemetünk. Dwarfs are excellent stonemasons. That... According to the manual... Aha, itt az egérrel kell valamit operálni. Van egy csövünk. The master brewer says it's... Ez The miért stove is still a little játszik? warm. Sütő. You couldn't cook anything on it, but you could eat something up. Aha, ez valamit fölmelegíthetünk. Sonka már nem játszik. Ez mi volt? I'd point it out to the master brewer, but then I'd be the one who ends up washing. Jó is tűnt, jó, edények. Patkányukkal lehetne valamit operálni, de... Valamit. The rat has chewed through the wood. There's some fur hanging from a splinter. Ooh, I'll take that. Aha, valami. Ja, itt a szőle, jó van. I have to power the thing up first. Ja, még azért be kell röpfenteni azt. No, de mivel? Mondjuk egy kis konyhai The hulladéka. robot gets its energy from rubbish. That's got the power supply sorted out then. And now the fur. A source of rat DNA. Na, el van ezzel. De nem túl ügyes. And it's gone. It won't be back anytime soon either. Problem solved. Nem ez volt a feladat az volt, hogy elkapjuk, de most már Hello, mindegy. Master Brewer, sir! Aye, aye. The rat's gone. I saw. It's amazing what you little gnomes can puzzle out, eh? The rat's lost his appetite for my hops at any rate. He won't be coming back for a while. Can I call it a day now? Of course you can. Safe home, my lad. See you tomorrow. Na mindegy, mára végeztünk, de úgyis visszajön a patkány magától is, úgyhogy... Még ezzel lesz dolgunk, de... Mára And another végeztünk. day ends. And, as usual, I didn't save any princesses, or fight any dragons, or hunt any orcs. I chased a rat off. Hát nem harcoltunk orkokkal, nem mentettünk I meg used a királynőt, fully igen. automated robot instead. De... It's gonna take more than that before my Elbántunk statue egy stands next to rákcsálóval. Knight Tilo in the Hall of Heroes, but I'm gonna make it one day.
Aha, és most esik a fejünkre az öreg. Meg még egy erdei elf várható felülről. Hey, you! Boy! You've got to get me out of here! Quickly, please! I was abducted. You've got to believe me. Listen, boy. It's too late. You see this ring? It's the key. Take it to the human archmage in the Jó, tudjuk, vigyük vissza. But Igen, de itt valami még esik lefelé, nem? All of our fates depend Ja, on nem, it. csak jött a sárkány. Na, mi lettünk a gyűrűhordozók, urán? oh, dear, nobody's gonna believe this. There's no way I'll make it down to the human town by the sea on my own. I need help. I should ask the Master Brewer for Segítségkel. help. Or Grandad. He fought for the Alliance. Menjünk vissza. A rolled up tarpaulin, probably just like the ones hanging all over the place. The bastion looks so impressive. However, many of the halls... The tarps are supposed to offer the stonemasons a little protection. They have to... Ja, ott van valami. I'm not climbing up there, it's all I... Ez micsoda? Nem tudom mi az, de fölvettük, jó van. Of course, it's pretty cold all year round, but this year winter came... Meg gondolom jégcsap. It worked. I got one. Úgy sejtem jégcsap, igen. Ja, ez egy szobor. Most látom. Probably the statue of some famous... Törpe szobor. Na jó, hát menjünk vissza akkor. Az öreghez. Master Brewer, sir! Ez elaludt. Hello, Master... Konkrétan ez addig kóstolta itt a söröket, ami elaludt. Master Brewer, sir! Master Brewer! What? What? We have to tell the other dwarves there was this gremlin in a cage. What kind of... This ring. It's a very important ring. Wilbur, I really don't have time. But the ring Nem has nagyon to be keltettük delivered fel to az the Archmage érdeklődését. down in the human town. The gremlin said it could end the war. Listen, lad. Véget vetett a That's a háború. ring. It's... I have to... Just think about it. Nem hoztuk That sort of tűzbe thing az just öreget. doesn't happen. But... That's enough. Now, Ennyi. Kész. Pont nem érdekli semmiféle gyűrű. Hát jó. Akkor húzzunk haza. Ez micsoda? That's the entrance to my family's gnome hole. We've been living here for generations. Ja, ez az otthonunk. Igen, egyébként a környezet az nagyon szépen meg van rajzolva. Hey, my mechanical flying fish... One of the few technical devices I... Well, to be honest, actually... Ő építette, nem tudom mi ez, de... Ja, ez valami robotfej, nem. Mindegy, valami. Robot akármi. Aha. It still works. A solid example of gnome technology, if I do say so myself. Gnome technológia, na. A chair. Egy szék. That door is part of Dad's living space optimization unit. Behind it is sort of a car park for rooms. Hát van itt mindenféle gomb. Those are the controls for our living space optimization unit. Élőtér optimalizáló berendezése. That's the lever for my little sister. She builds combat robots. Mondom, átalakítja a szobát.
This is my very cool room. My old tennis racket, although I was never very good. Egy teniszütő. The catgut is missing. What did I use that for? Bármikor jól jöhet egy teniszütő. My old gnome scout rucksack. Pretty tough that, but... I wonder if putting small bags and pouches in it would increase the rucksack's capacity. Ó, egyre több mindenünk van. Ezt nem lehet összekombinálni a teniszütővel? I'll just knot the loose ends around the frame. Done. De. Wouldn't want to play tennis with it, but it does Lehet make a egy fine háló. scoop net. Lehet, hogy oda ki tudjuk pecázni a slime-ot. A gonosz slime-ot. One of my dad's inventions. He calls it a time measurometer. It splits the day into 2 periods of 12 hours each. Tehát tudjuk Sometimes I kapni. think that... Oh, I can't reach that. Ja, hát arra kellett kell rúgni. Vagy nem. Aha, esetleg székről. Gotcha. Megoldottuk. That's my family. Családi Right kép. now, just Grandad and I are holding down the fort. The others are all at a technology trade show down south. My dad is a mechanic and a physicist. He primarily works on, things. Mother is just a whole wife and geneticist. She once doubled her baby Anya, form's data genetikus transfer apja, rate miért? using nothing but a rattle and a rubber ball. My other little sister is Meggie, my parents' pride and joy. She mainly concentrates on robotics. Robotokra combat robots, főleg to be exact. harci robotokra koncentrál, Grandad is azt a mondta war az előbb is. veteran and conducts secret military research. Vagy apja meg titkos katonai kutatásokat Looks végez. like I'm the proverbial exception to the rule. I'd rather go out into the world and become a mage, a hero like Knight Tilo. But someone has to look after Grandad and the master brewer. I'm more of a local, unsung hero. Ő meg varázslónak készül egyszer csak. Na jó van. Akkor ez micsoda? Ja, van alsó. And down we go. Van nekünk ezzel pincénk is. Nagyon ötletes. Ja, itt van vagyok. Halt! Who's there? Hi, Grandad. It's me. I doubt it. What's the password? Ja, jelszó. Mit tudom én? Nukleáris első csapás, az biztos, hogy jó lesz ide. Correct. Tényleg. What do you want? A gremlin gave me this ring. He said it's very important. He said, A ring? Have you... what? For curses, hexes, poison. What am I talking about? Of course you have. No one would accept a ring from a gremlin and not Ja, hogy check it neked for onnan nézni, curses. nincs ellátkozva. Hát, Dangerous little blighters, those gremlins. You shouldn't feed them after midnight, you know. The gremlin said this ring could decide the course of the entire war. ja, Decide tehát the egy vadul course of csetel the valaki, war? bocsánat. Tudom, That hogy would be- akkor Where nem is fogom this figyelni, gremlin? amikor valaki He's csetel. been kidnapped. He barely had time to give me this ring. It should be taken to the Archmage as quickly as possible. The Archmage. Yes, yes. He'd know what to do. This is what we've been waiting for. This is what we've trained for. Az öreg nagyon belelkesült. This is the hour in which a stout youngster becomes an adult. The hour of glory. The hour of fame. Hour! But what do you mean stout? Does everyone know what they have to do? No. Right, men. Let it be so. Na, de igen. Igen. Bár ez nem tudom, sok értelmet, hogy moderáljuk ezt a chatet, mert annyira nem történik rajta semmi tulajdonképpen. De hát mindenkinek legyen meg az öröme. És ő moderátor. Na, közben az öreg nagy erőt kerít. Ja, nekem üllába van.
Na jó. Másik Grandad has élmény. this thing about secrecy. I think he's afraid of Shadow Army spies or something. Dad's Van egy bike satu. brings back a lot of memories. Van egy nem tudom A mi. huge machine. I mean, even for Grandad. He's really taking advantage of Mum and Dad being Hát away. nagyon szívesen. Nincs mit moderáltorkodni a csatornán, de... Hopp, itt van egy ezüstkötél. A thin, silvery elven rope. It's very light and almost unbreakable. That's Dad's spare toolbox. Well, he took his everyday tools, his travel tools, and his finest tools with him. Let's see. What have we here? Wrench, pliers, auger grease, a minotaur foot, a curse meter. I'll just take the entire box. Aztán vigyük az egész dobozt, hát nyilván. Átokmérő is van közte egyébként. Hát ezzel ez nem működik, jó. Van Parts cucc, of some machine or something. van némi If it's useless, it's fémhulladék, Dad. és van egy An old extent, kind of a widespread prop. Van egy fémkar, vagy hát ilyen műkar. That's one of Grandad's great inventions. Egy tenger alatt járó, így mellesleg. The locker won't open. It was badly damaged 2 years ago. Those are jelly glowfish lamps. As long as you feed them every couple of weeks, they're good. Ezt leplezzük már, mi ez? Something my granddad is working on. No idea what it is. And I'm pretty certain I don't want to know either. I like my granddad. Granddad? Call me Colonel. Just what exactly are we to do now, Colonel Grandad? We've just discussed that. You get the Ah, equipment. köszönöm. I'll sort out the means of transport. Equipment for what? For what? Na, leplezzük már le ezt, mi ez? For your journey to the town of the humans, of course. You need Na, to pay nézd, more lesz attention, my boy. szájtózköz. Mondjál meg. I'm supposed to... I thought someone else... Who? I very much doubt you'll find anyone else here who's prepared to look death in the eye. This is your chance to be a tragic hero, my boy. A painful loss for the Alliance. Don't you want to be a hero? Ahogy ne akarnák ősökön Sure, lenni, igen. I'd like to do something exciting, but I'm not sure I'm ready to try being... Hát csak készen állunk There rá. is no try, only do. Nem próbáljuk, This azt is your csináljuk, vagy nem chance. csináljuk, Yoda is You'll be a megmondta. hero, and I'll show Tedd everyone vagy that ne this tedd, de ne old próbáld, known jó, is still so. igen. Here's the plan. You get yourself some good... All right, I can have a look around. Na láss, sok a szöveg, igen. About my equipment. Yes? Have you got everything? I don't know. What exactly should I take? Focistán? Hát focistán nincs kedvenc, bocsánat, de nem. You need a Nem helmet. vagyok fordban You can fight rajongó. without legs, but you can't fight without a head. Without leg. And you need a map of the area. Nagy eseményeket nézek, nagy tornákat, VB-t, de nem vagyok So klubcsapatok I need a irodassa map and a focistája. helmet. Got it. And then, of course, you need a parachute. Kell egy Better to be ejtőernyő, safe hát than azt sorry. mindenképpen kell egy ejtőernyő. Just a precaution. Elővigyázatosságképpen, hát abszolút. This ring, do you really think it could end the war? I don't know if there's anything that can end this war. The gremlin said it would change all our fate. Maybe it's a powerful magic? We are simply soldiers, my boy. Sounds sensible. Hát a gyűrűről nem tud semmit. I'm supposed to travel to a human town in your machine. Absolutely. And the safest? Absolutely. Akkor előbb kell valonnan szereznünk egy Well, we can't ejtőernyőt, expect any valahogy help from the master eltani. brewer. He doesn't believe the ring is important. I didn't expect much more from that cowardly drunkard. Grandad, he's my boss. Some boss sits in his fortress drinking. I think he may... Well, perhaps. Jó, tehát akkor szereznünk kell egy ejtőernyőt. Ha van nálunk valami vászonszerűség. Határozottan jó lehet még valamire. I'll thread the rope through the eyes Mondjuk around the edge of the összekombináljuk az tarpaulin. ejtőernyőt, Done. vagy a
Ez már akár kész is. Excuse me, Tulajdonképpen. Colonel Grandad? Nyugodtan meg lehet kérdezni a koromat, 42 múltam idén. Yes, report back. Na, van ejtőnünk, mi kell még? What am I supposed to be getting? What am I supposed to be getting? A helmet? Ja, sisak is kell, meg térkép. Ja, térkép az ott van a kocsmában. Sisak. I'll go look for the rest. You do but Right. Sisak az még nincs, de majd mindjárt lesz. Sisak. Na jó van. Ja, ezt lehet, hogy le tudjuk kapni ezzel a karral. Vagy nem. Nem tudjuk lekapni, jó? Oké, jó. Na, itt még nem néztünk körül, itt meg van egy üvegünk. My mother is a real whole wife. She's Van egy those are my növény. mum's plants. She grows a lot of that green stuff. She keeps trying to Meg van egy flower pot full of potting soil. ültető bottal egy vázánk. Szerezzük meg a térképet, de ezt még itt tudjuk húzogatni, nézzük meg, hogy itt mit csinál. Our Aha. kitchen. Kinyílt egy konyha. A pale blue glowing liquid. Something tells me it's probably not good for you. Szerezzünk egy kék, My mum wrote super nem fertilizer on it. zöld. Probably one of her genetic experiments. Ami zöld trutyi az egyik genetikai kísérletéből az anyjának. Hát ezt most nem mentjük át, mert nem tudjuk itt mi van. Mum hid the knives as a Kések. Kések, ollók, egyebek. Master Merlin's auntie. If only I could. Konyhai takarítószer. Our flour mill. One day we'll all be. There's still some grain in. És egy töltsed. Helyett egy... magok. Talán magok. Még a hálószobát nem biztos, hogy átkutattam teljesen. Átkutattuk, akkor nézzük meg a... Azt mondjuk nem húzta meg. Ja, csak ezt a kettőt lehet. Aha, jó, akkor egyelőre ennyi. Hát a térképet azt tudjuk, hogy hol van. Talán ezzel a műkarral le is tudjuk szedni. A falról. Gyanús, mert most már lehet fogni. It's worth a try. Yikes! Ja nem. Majd a... Phew! Majd I ezzel. can't get to the map as long. Nyugalom, majd ezzel meg I van. can't grab it with the arm, and anyway, I might wake him. I'll have to distract him somehow. Ja, el kell terelni a figyelmét valahogy. Na jó, hát akkor tereljük el a figyelmét. Jó kérdés, hogy hogyan. Actually, dwarfs have a thing for beautiful art, but when it comes to the beer supply, Master Brewer, sir. Ja, nem beszélni akartam vele, csak nem mindegy. As a warrior, you're bound Akkor to már know megkérdezzük, hogy weapons, van-e egy armor, sisakja helmets and egész such, right? véletlenül. What, me? Elfekvőbe. Why should I? I'm a master brewer, not a warrior. But you belong to the dwarf army. Well, aye, but the master brewer doesn't get involved with weapons and all. Even when I was on the battlefield, my job was just sitting on the ox cart. Did any of the other dwarves maybe forget a helmet? A forgotten helmet? Never, lad. Nem, ezek nem Things voltak you just don't sisakok. go forgetting stuff. Too bad. I guess I'll have to look. Hát ez szomorú.
Mr. Master Brew. What, that? And this one? Oh, No, no. And I've got... Térképet nyilván nem adja oda. Say. I didn't think... Elítőenére kérdeztünk rá, de az mondjuk egyébként már van. I talked to my granddad. He wants to help me get... Yeah? Well, but don't... My granddad is a great soldier. Of course, his flying machines... Honestly, son. Granddad and I will... I don't want to... And yourself. Na jó, akkor itt furmányosabbnak kell legyünk, de itt valamit mutat. Ja, szakállat. Beards are important to dwarves. The longer the beard, the more respect the dwarf gets. And Csinálják the a beard szakállat. ornaments tell Vágjuk you a a lot about... He szakállat. was born the 9th of Genyóság. 12. He's a bachelor, but isn't one for walks in the... And he was almost... Lássuk le lehet-e. No, I can't. Well, maybe I can. Olyan. I'm gonna burn in hell for this, guaranteed. Na, szereztünk egy kis szakállat. Ezt a trutymót kéne innen kinyerni valamivel, de... Aha, egyébként kijelző, hogy mit lehet mivel. Igen, mert erre nem lehet használni semmit, jó. Sütő, mit érdemes belerakni? Mit lehet, hogy ezt össze kéne kombinálnom ezzel? Ja nem, ezt el lehetett volna ültetni, na mindegy. Gondolom én. El kell terülni figyelni, de mivel terülíteni ezzel? Repülőhal. Gépesített repülőhal. To be honest, maybe rot or even... Na menjünk még oda-vissza, akkor hát azt elültetem. Aha, igen, segít, tehát hogy csak akkor jelzi ki a szöveget, hogyha használható is rá. Why should I fertilize potting soil when there's nothing planted in it? Ha, igen, jogos, ami nincs beleültetve, addig mi elocsolnánk meg. Jogos észrevétel. It'll take a long time for the icicle to melt. After all, Aha, the pot isn't all that mindjárt warm. megmelegítjük. I should speed up the melting process. Ezt miért nem I don't rakja even know bele? what to do with one handful of barley. Why do I need two then? Ja, lehet, hogy csak simán meg kéne locsolni, viszont melegítsük meg a vizet. It shouldn't take long to melt the icicle. The stove is still warm. The icicle is gone. All that's left is crystal clear water. Van egy sima vízünk, nagyszerű. Ez nagyon hasznos. Ha, be tudjuk önteni ebbe. I don't really think I'll be able to scoop this. De nem akarjuk, jó. Aha, azt nem jelzi ki. És ez micsoda, egy mosó. Ja, az takarítószerre. Hát van egy pár tárgyunk most már. Ja, és hogyha a robotnak odaadjuk a szakállat. First, the robot needs. Aha, jó, a scrapünk az még van. Let's see how it likes Ja, this. azért kellett levágni a szakállat, hogy el kell lesse a robota. Serkőzőmester, most már rájöttem.
Na, csíp meg, harom meg. I wonder if that would work. Ah! Hello? Stop! That wasn't supposed to happen. Ne vád. Na, akkor kapjuk. I have a feeling that... Ajaj. Ajj. That was amazing. The eternal struggle, and I... Of course! Why not? Ugh. Lenyomta a robotot. Na mindegy, reméljük nem fekszik vissza aludni. Nem fekszik, akkor jó lesz. Ja, csak vegyük le. I think he's drunk with victory, so he shouldn't see anything. I have it. The map Na, of the akkor area. most már csak a sisak All I need now is hiányzik. a helmet and a parachute. Ja, az ejtőny, akkor I ezzel hope I még don't valamit need to kell use the munkolni. parachute. I always like to keep my feet on the ground. De még akkor valamit ötletelni kell. Ez a tisztítószer, ez mozgatja a fantáziámat. Ja. I can't get close enough. It'll snap at me and slime me. Nem tudom közelébe menni. Hát akkor kombináljuk össze ezt. A perfect fit. Now we can make long ezzel. The pot could make a perfect helmet, but how do I get rid of that slime? Slime can be really evil. Bad slime. Now I'm gonna do something I should have done a long time ago. Kész, legyőztük a... It's too bad that slime... Legyőztük a trúgymód. De ez akár lehet egy That's a sisek is. helmet fit for a So that's two of the three pieces of gear. Jó, So akkor all I viszont need az now is- ajtőrnél még nincs kész sajnos, azon még valamit kombinálnunk kell. I'd rather not take Valamit mókolni kell, pedig ez olyan ejtőernyőnek tűnik már nekem, de sajnos nem. Na, van még egy kancsó vízünk. Egy repülő halunk. Meg egy hátizsákunk, viszont a konyha már nem játszik. Ez viszont akkor megnyugtató, mert akkor itt már nem kell semmit se tegyünk. Vagy lehet, hogy ezt be kéne tenni az ejtőernyőt a hátizsákban? Let's see. If I pull... There we go. Na, A meg parachute. vagyunk. Jó. And that... Túl kombináltam. Na hát akkor mindenünk adott. And down we go. Második résznek egyébként kimondottan szép a grafikája. Hozzáteszem. Még ennek se csúnya. Tehát igen, vannak a játékok, amik szépen öregszenek, van, amik iszonyat csúnyán. Ez a szebbek excuse me? közt öregedőhöz tartozik. Yes, report back. Na, mindenünk megvan. I have the pot. Excellent, soldier. The helmet will protect you from... let me see your... It's not all that great, I know, but... What? That is, of course, as long as the enemy has war magicals and doesn't go for... Maybe I should look for some art. Poppy... Jó van, I térképünk. got a map. Excellent. Of course, you... If what goes well. But if not, it's always... És van I have a ejtőernyő. After all, you... Trust my life. So, Teljesen fő vagyunk szerelkedve. Excellent. No nitroglycerin? what? For what? But we just want to deliver the ring to the art. What? I need a nitroglycerin substitute. Hoppá, Something kell nitroglycerin. highly explosive. A The only thing that robbanószerhez. comes to mind, Hát az oven pedig olyan. ale. Devilish stuff. We read... Okay. Yes, a 5/8-inch screw steel sprocket, straight beveled, hard chrome plated, BSA threaded flange with right hand thread and lock ring locking. It's not a standard size, and I can't. A 5/8-inch screw steel sprocket, straight beveled, hard chrome plated BSA threaded flange with right Hát hand egy thread ilyet and nem locking tudunk lock ring. összeszedni bármi sem. Sounds familiar.
come back when you've got the stuff. Take good care of the ring. Right. Nagyszerű. Valamit össze kéne szedjünk, amit ott felsorolt, csak nem tudom, miről beszél, de biztos. Dad's vice Lesz brings valamire. back a lot of memories. Painful mostly. They used to hang all over the hall. Now these two are all we have left. Itt se sok minden használható már. Why should I foot? Mindenképpen el kéne rakni good valamit. I don't even know what. De ezt nem lehet. Doesn't look like my. Van még egy kanalizm. This chair is completely uninteresting. Another one of Dad's inventions. Lámpa, Those illetve cogs belong to Dad's living space optimization unit. fogas The kerete. machine takes up a total of 3 rooms in our hall. Azt mondja, hogy 3 szobát tud előhozni, de hogy? Csak 2-t láttunk. Our kitchen. Ez műtrágya pedig. Ilyen kellene mag, de ezt miért nem? Nem. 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 A heavy gold ring. There is some fine script on the inside, but Egyébként egy kicsit olyan Gyűrűk Ura paródia is lehetne akár. the plants have grown. Mert ugye van I could have valami a sworn they gyűrűre were here írva yesterday. belőle. Mum probably uses a really good fertilizer. I think I'll just. Hát itt már nem lesz semmi sem, akkor menjünk ki. Ezt nem tudom miért nem használtuk még. Mondjuk nem tudjuk mire. Oltsuk el a tüzet. Nem tudjuk. Hello, Satú. Master. Egyedül már csak a satú játszik ott velem. When the robot started in on. It was a dwarf against. Mind. I hit him as Oh, a shrew. two right. Oh. Azt kérdeztük meg, hogy mit csinál, hogy győzte le a Mr. Master robotot. Brewer, Dwarf in it. why not? Have you heard about the explosion? The volcanic eruption. Deep under that mountain. My dad took me there. Can you imagine how? Well, some so and so after the accident. It was bad. Now it's only you. But you do know As a one-legged duck. It's not difficult. First, you get then kill. the husks. Then mash the whole. After the iodine test. Hát ezzel nem we megyünk get on with messzire ezzel az In emberrel. other words, we let the dry. We then with the first we let the wort set. Add the yeast. That's all fair enough. Stop. What? I'm sure we were. Well, Ez az egy marad meg mondjuk. Aha, ez akkor ez lesz, amit találtunk, ez a mag, ez... Pongó talán, de nem biztos, nem tudom. Na nem, nincs semmi. De akkor ennyiből meg kéne oldani. Jaj, de hülye vagyok, hát a gyűrűt be kell dobni a tűzőt, persze, nem? Nem.
bedobni. That won't work, it wiggles too much. Ezt viszont That használom. won't work, it wiggles too much. That won't work, it wiggles too much. Mondjuk könnyű, mert vagy hát nem könnyű, de segít, mert That won't work, it wiggles too much. elvileg kijelzi azt, amivel működik. That won't work. Jó, de itt akkor egyik sem. Végig megyünk az egészen. Nincs olyan sok lehetőség. Nem, akkor nem itt. Itt lesz a megoldás. Hát akkor csak a satu. And down we go. Csak a satu lesz a megoldás. Mert hogy már itt se játszik semmi igazából. Aha, na így már jó, és akkor ezt valószínűleg tudjuk használni el. Shouldn't be a problem with the right tool. Ja, az az utolsó, ami... screw Aha. steel sprocket, straight beveled, hard chrome plated. Make that Nagyszerű. fly. Ez így már nem repül. Oh, maybe it was important. Na jó. Ez kellett nekünk igazából. Excuse. A hiányzó fogaskerék. Yes, Here's the cog. I had to break. Whoa! Dwarven ale can be. Well, it has to be diluted and used in small doses, of course. And the dwarves. And where am I supposed to get something that Ugye, hogy a infernal? nitroglicent a sörből fogjuk kinyerni? The storage and brewing of dwarven ale is... Aha. Do you know the Archmage? I've never met, but I've heard he's an he lives. I hope if he's not, give me. Okay. Well then, Yes, take. right. Jó, még az kell. Jó, hát még van magunk. Csak nem engedi elültetni. De lehet, hogy most már igen. Lehet, hogy most már elültethetjük, hogy beszéltünk vele. I don't even know what to do with one handful of barley. Why do I need two then? Mit mond? I don't even know what to do with one handful of barley. Why do I need two then? Ő nem tudja, mire jó. De most mondta el, hogy sörkészítése. Hát, hogy neki kéne oda. Hello, master. Let's assume I need a small. Could do. But I'm Csinálna, not going de to. ja, nem There's no- szabad Come neki. on, De miért? who's going to notice? When was the last time another dwarf came by to visit? That's, You see? Wouldn't you just love a nice cold dwarven ale tonight? oh, dwarven ale. No, that's not going to. And if I get Ja, one- nincs hozzávalója. It's a deep. You found Okay, Chris. but that's Nope. But I've already. okay. What? Jó, hát ezt megtaláltok mindet. Ugye kristálytiszta víz kell. I have a pot of crystal Megvan. clear water for the dwarven ale. Az van. Show me. Meg van nekünk. Tessék, itt van mag. Here's some barley from my mum's. Nem a legjobb, de talán jó lesz.
you have any idea where I can get the Ja nem, hops? még valami kell. Oh, I'm sorry, but that thieving rat took the best part of 5 sacks. I've not enough left. I've got to be careful with... The rat, huh? Még volt valami, még azt a patkány elvitte. I have to go. Yeah. Ja, lehet, hogy az a bot kell nekünk, ami ott van abban? If the rat has stolen that many hops, it might still have something stored in there. Azt mondjuk, hogy akkor még ott There's lehet something in valami. there. Something round. Hopefully. It's a single hop. Mi ez a hop? Ja, az a... Jó. Hello, Master. Yeah. I've got Megvan. some hop. I need... But Oh, well, that's it as far as the... what were those ingredients? I need... Then, and I... Right. Jó, hogy csak egyet találtunk, na várj, mindjárt találom még egyet. That's all there is. De nem találom. Ja, akkor ezt ültetjük el, jó. Mi ez? Ez a komló vagy mi a ráka? Gondolom az, nem tudom, az hopszangoló. Okay, I'll plant the hop in the soil. Jó, Let's megtrágyázzuk. see what happens. I really can't imagine this Ó, stuff. Wow. ez aztán durva. Good fertilizer, that. Ez aztán tényleg jó anyag. Wow. I've picked about 10 cones. Na, most már mindjárt lesz nitroglicerinünk. Jó, egyébként egy kellemes nehézségi fokozatú, ez nem olyan durván nehéz, legalábbis most. Hello, Nem is Master olyan Brewers. easy. Yeah. I've got some hops for the... Na, megvan az is. No, well, only indirectly. And that means I've got all I need to brew... Right, it's... Na, kotyvasszál a sört. Hey, laddie! I'll be very... Tell me, Wilbur, what do you need all that junk? Well, it's because of the ring. I need... Oh, Will, I know, but I promised, and I'd like... taste. You know, I don't think that the ring is all that important, but maybe... Really? Aye, laddie. Yes, so, if you do, then maybe you'll come back and visit and tell me... I promise. Don't forget, you're going to have... Ja, ha visszajöttünk, jöjjünk vissza és meséljük, túl vagyunk ezen, akkor meséljük el mi volt. Meséljük el a történéseket, azt kértem a végén. Na, akkor minden adott. Egy And kis down we go. szünetet muszáj kérjek. Na, itt is vagyok. Na, kíváncsiak, mi lesz a lepedő alatt. Mindenünk adott. Yes, report back. Here's the dwarven... Oh, my... Now I have everything I need. Take off!
That's what you meant by take off. Absolutely. I've aimed her at the town of the humans. Betsy too was, of course, designed to shoot grenades. Nem néz ki I'm túl confident that she'll bizalomgerjesztően. get your capsule there too. Konkrétan ez egy lövedék. Confident? Get me out of here. Please, Grandad. Listen, my boy. I'm proud of you. You're doing Nagyon something büszke rám. very brave. Sure, Wilbur. I'd like you to have these. Your old aviator goggles. Oh, Grandad, I didn't think... Too slow, my boy. Ennyi. Fire! Good luck. Where is it? He still hasn't told us, Mother. He will. Who else knows about it? The Archmage won't know about it yet. We were able to intercept the servant, as you know. But But an elf, Mother. She tried to free MacGuffin. She might know something. she needs to be watched. Very well. And now, Mr. Professor, let us have... El akar velünk beszélgetni egy picit, hát hajrá. Ja, meg ez itt van az Oh well, elfünk. no problem. I am an elf, and I'm fit. What now? I'll get Ja, ez the visszajött a cat and I can házhoz, see igen, for csak hát myself nála nincs meg a and take it gyűrű, to de the ő, Archmage. most gondolom együtt megtaláljuk No, they were all gone when I got there. Együtt Of megtaláljuk a course I don't könyvet. have, and even if it isn't important, then don't help me. Vagy külön kell megtalálja a könyvet. Na jó, hát van egy-két dolog itt. Van egy kút. That was suspicious. Gyanúsan könnyen megy a cucc, ja, persze nincs rajta vödör. The rope is broken and the bucket's... The rope is broken. The groundwater is only a few meters down in this... Without a bucket or something, I'm not gonna be... Jó, hát ezzel nem megyünk semmire. I'd say Van this egy is pretty malom. basic. The flower, then... I'd say this is of the flower, then comes out of the... Oké, itt van egy nem tudom mi. There's a stone in the undergrowth. There's something written on it, but I can't see what it is. Valami van a kőre írva, de nem látjuk. Hogy mi az? Madárijesztő. A tatty wonky scarecrow. An old watering can made... Hát mondjuk azt ráköthetjük a kúton a kötélre. Akár. That should hold. Let's give it a whirl. Na, It hát worked. lett vízünk. This means that I have a gremlin watering can full of water. Elvileg lehet, hogy erre rá kell locsolni, nem? Ja, de ezt el tudjuk itt piszkálni velük. Ugye az egy... I can't remove the Kőke undergrowth ez. with my bare hands. Ja, csak kézzel nem tudja, jó. Váza. An upturned flower. Vagy mi ez? Virágcserép. There's a stone under it. That could be a firestone. That's coming with me. Presumably the professor wanted to... Találtunk egy tűzkör. A pile of logs. Oda fa. 3 should be enough. A swinging metal frame. I should hang something from it. I should hang something from... A large brick fireplace. That's a bit unusual. Aha, tehát oda valamit berakhatunk, hogy a tűzrakóhely egyébként.
strange. Someone's fitted a wooden shutter in front of the little window. Looks like the shutter can be opened. It's pretty high up. Úgy látszik, mint a kinyitható lenne. Mint egy kapukkosóra. A daring structure. Na nézzünk be, mi van ott. Ajaj, hát van egy pár dolog. Typical bachelor. Everything in a mess. I'm Minden definitely not. össze-vissza. A wooden tub, about half full of water. Oh, great. A wooden tub. Oh, great. Ez egy fa. Mi ez, Dézsa? The mirror's turned. A carpenter's cup. Egy ácskehely, abban egy jó, mert abban bal lesz. Ja, az nem az jó. A small Indiana Jones old-fashioned elén shield. az jó. The inside is. Egy pajzs. Kicsi pajzs. The back of the fireplace. Tűzhely. A standard jelly glowfish. There Itt is van looks egy like a ilyen very lámpa. ancient sarcophagus. Szarkofág. Nem is ki. Hoppá, ebben van valaki. Shame. Just a stinky mummy. What have we here? What are you doing, Mortimer? What the? Did you just speak? You speak? Me? No. Nem beszél, de beszél. Well, What is obvious? Nyilvánvaló, hogy that you beszélsz. can and do, But of course. but you just said that you didn't. Why are you being so strange? Where is You mean MacGuffin, the gremlin archaeologist who lives here, yes? What? Mortimer. Yes? Kicsit lassú felfogása van, de hát ne csodálkozzon. Of course not. I think we're finished with this. I think you are slowly losing. Kicsit lassú. Presumably the Nekem. sarcophagus. Na, akkor van még itt egy szerszámos cucc. I'll take the sieve. The rest looks pretty useless. Régen játszottam olyan kalandjátékkal, tele vagyunk tárgya. Sív, ezt mondjuk nem is tudom micsoda. Books and Na, valamire biztos jó lesz. a large hand. Mondjuk ezért keresünk könyvet, de nyilván nem ezt. It's the gremlin's diary. Perhaps I'll find who would have ever thought that it would fall to someone like me, and I didn't find the key to it on one of my. Oh no, he must mean the book that was hidden in the cellar. I wonder why I haven't heard anything from Art. That was the last end. Ez a naplója volt, What's hozzáteszem. this at the beginning of today? I have been examining the among what I was just a disturb the Hát, travel. hogy ennek lesz jelentősége, de Ye good old. I have said tomorrow. majd I will idejében look and next. lefordítjuk, ha arra kerül a sor. Old parchment in Adonisham Western. Pár tekercs. Elképzelhetetlenül értékes dokumentum. A little wooden Így box. hívják, egy kis doboz. It's locked. De zárva. A strange, perhaps a memento from a dragon skull. The last of them are now Sárkány csontváz, na jó. Na, akkor itt mi a ez? stone casket placed in a wooden box. The stone chest is decorated with two angels and has Két... Ja, ez az. what's likely to happen, eh? Ez vicces. Ez az elveszett fridlánya. Hát legalábbis fölülről. Or has it just got much warmer in here? The chest is filled to the brim. I can hardly sift. Van benne egy kis homok. Tele van utalással. A játék. There is something in there. A little brass key. Aha, van benne egy kis kulcs. Kiszitáltunk egy kis kulcsot. Let's see. There's a bit of paper in the box. Benne egy kis papír. The paper's densely covered with writing. Deus ex machina. The ghost in the machine is the heading.
There's also a drawing of a stone figure. Egy kőfigurát ábrázol még. Let's take a look. The ghost in the machine is wise to all the Szellem a secrets of this house. gépben. That's what's written here. Minden Blah titkot blah. tud. Pour the fuel into the bowl at the foot of the machine to awaken the ghost. Tegyünk valami üzemanyagot alul, hogy Grind the beans and tip the felüllegyen. powder into boiling water, then pour the mixture into the bowl. We've already had that bit. You'll get the beans from the machine. Strange. A machine that's meant to be familiar with all the secrets of the house. Jó, valamit itt kotyvasztanunk kell majd egyébként. Mindenük van hozzá nyilván, mert van tűzkövünk, van... Looks like the base for a statue. It's made out of stone and it's covered with Valami strange figurának characters. a talapzata. Legalábbis úgy tűnik, van rajta egy luk. There's a Hat six-sided... ágú, vagy 6 oldalú luk. What's that? A box with some kind of glass eye. It seems to be hanging directly in front of the gable window. I haven't got a clue what it's for. Ez valami doboz a falon. Would appear the mirror's turned so it Ez egy keret, egy törött üveg, There are egy still a tükör. few broken shards of the old mirror around the edges. The mirror's turned so it reflects the fireplace. Strange. Aha, valamit visszatükröz. Ez lehet, hogy szükséges lesz. Valamire. Not really worth a close. Na jó, én azt mondom, hogy zárjuk ki a dolgokat. A falsabok nyilván a tűzhelyhez kellenek. Az biztos. Once they get going, they'll burn for a few hours. Ez a pajzs, ezt szerintem föl kell rakni ide. Nem biztos. Nem kell. Madárijesztő. Csináljuk a madárijesztővel. Ja, lehet, hogy az nagyon értékes papírt, azt tömködjük be a fa közé, egy utolsónak jó lesz. Ez adja magát. Még csak be is gyújthatunk akár. I'll give it a go. What? Hát gyújtottunk tüzet, na, eddig jók vagyunk. A crackling fire burns in the hearth. Most már csak egy edény kéne. Ja, az ott elkezdett forogni. Álljunk meg egy pillanatra, az ott elkezdett forogni. I'd say this is a pretty basic millstone. The flour then comes out of the... I can't remove the undergrowth with my... Ez kell szerszám. És a madárral tudunk beszélgetni, de ennek mi értelme van? Ja, egyébként tök jó, hogy a madár ijesztő. Úgy csörög. Do you have any idea which artifact could be so powerful? No, that's been lost to the depths of the ocean. No, that's been thrown back. No, I haven't got a clue. It'll be in the gremlin's book. Jó, ez csak poén akar lenni. Why is that scarecrow? Yes, certainly. Normally you're the... Good luck, little one. Jó, elbeszélgetünk a madárra. I wonder what sort of machine is being... Ja, de ezt tudjuk használni, I nem? wonder what sort of... Felolvasni tudjuk. Na, lehet, hogy változott itt valami. Most, hogy itt begyújtottunk. Nem változott. Jelly glowfish are really quite... Must be that.
Oh, good. A very strange... That was me. You? Mortimer? That doesn't make it. Exactly. Have you done something to your hair? Are you seriously? Oh, don't be so... Can you tell me how I can get into the cellar? Into the cellar? Of course. Na, hogy jutunk be? Elvileg tudja, ja, de hogy tudja, hülyeséget beszél. And where is the cellar? What cellar do you mean? What? What? Yes. Jó, még nem gondoltam komolyan, hogy ez tud segíteni nekünk. Sejtettem, hogy valami hasonló lesz, na mindegy. Az már nem kell nekünk. The book that MacGuffin... Van egy hadszögletű valami. Csak semmi nincs olyanunk, ami hadszögletű. Wait, there is something else. De, a hideg gonosz. Kétszer kellett belenézni az évbe. Ezt annyira aljas dolog, hogy ilyet eljátszanak. Let's see. Fits perfectly. I wonder if I... How pretty. Aha. Hát első körben egy őskori kávégépnek nézném ezt a dolgot, de mindjárt kiderül, mire jó. Ooh, this must be the ominous machine which is reputed to have a ghost living in it. The vessel at its base must be for fuel. Aha, ez ide The kell az statue has small üzemanyag. holes in its nose, and it appears that the mouth could be opened. Hello, you in there? Go. Ez így nem fog működni. Oh, mighty ghost in the... Let's look at it this way. If you don't give me the bean... De, működött. Why the Fantasztikus. wait? Oi, ghost, if you're really so familiar with... Hello? Oi, if you're... Hello? De mit adom, kávészemek? Nem, aromatic beans, de az még kávészem csak. The vessel's a few centimeters deep. Jó, hát jó lesz ez, ebbe tegyünk vizet, nem? Akkor tegyünk bele. The vessel's a few centimeters deep and empty. There are some brown stains on the bottom. Mondom, hogy kávégép. Mondtam én előre. The vessel's a few centimeters... The vessel's a few centimeters deep and empty. Oi, ghost! If you're really so familiar with everything in this house... Hello? Elvenni nem lehet. Lehet, hogy a... The vessel's a few... Oi, if you're really... Hello? Lehet, hogy ezt kéne felolvasni. Beans all present and correct. And what was that about the fuel again? Ah yes, here. Grind the beans and pour the powder into boiling Ja, hát water. daráljuk meg. Na jó, készítsünk kávét, egyértelmű. Van kint egy malmunk. Addig jók vagyunk. Őrüljön kávét. It works! The beans are being ground to powder. That's it. Na akkor kérdés az, hogy ezt föl tudjuk-e szúrni, de mondom, igen, még nem vettük le. The watering can with the cold well water is hanging on the metal arm. Bele szúrjuk a kávét. Őrült kávét. Nem szúrjuk bele. A crackling fire burns in the hearth. Ah, how nice. Ja, de be is kéne ott forgatni a dolgokat. Let's see. Aha. The water's boiling. Jó, hát akkor vegyük fel a tűzre. A watering can full of hot...
Na, van forralt vízünk, örölt kálin. Mindennek működnie kell. Vagy nem. Beans all present and correct. And what was that about the fuel again? Ah yes, here. Grind the beans and pour the powder into boil. Ja, akkor azt vissza kell komolyan ezzel. Very well. The water's turning brown. And it smells... lovely. That's the fuel for the machine sorted. Csak most ezt öntsük ebbe. The fuel goes in the vessel. Vagy nem. The fuel goes in the... The fuel goes in the vessel. I really don't want to make mistakes so close to the finish. Akkor olvassuk fel azt még egyszer. The fuel for the machine is ready. Now I just need to pour it into the bowl. Hát öntsük bele, de The milyen? fuel goes in the vessel. I really don't want to make mistakes so close to the finish. Mit szúrok még el? Oi, ghost! If you're really so hello? The vessel's a few centimeters deep and empty. There are some brown stains on the bottom. And woe betide of this whole effort. De akkor miért kell ez? Ezt nem értem. Hoppá. Hello? Na, erre nem számítottam. You there, ghost? I have to find the secret cellar. Will you help me? Aha. Ez durva volt. A clever mechanism. So this is the legendary secret cellar. Aha. The cellar continues on behind these bars. Na, hát van nekünk kövünk, 3 színben. This figure looks a bit like a dog. One of its eyes is... This bird has an eye made out of a blue Ez egy madár, ez egy kutya, ez meg egy pókszerűség. The spider... Hopp, ott van egy Guess even... sövényíró. As long as I'm not expected to do the gardening now. The sad remains of extinct cultures and of the last camping trip. Hát ez megint hajaz egy picit a... Hajaz egy picit az Indiana Jonesra. Igen, ezt rá kell világítsunk erre. A small fat figure. A small fat... A picture of a jewel is glinting. I can't discover anything. Meg jelez valamit, nem jelez. Ja, egy bot. Hey, that's the... about 2 meters. Jó, ott van egy valami a földön. Állítsuk bele. I think I'd better take the staff with me. It might come in handy Na, de elsewhere. még valamit bele kell tenni. Would appear to be a mirror frame. The mirror's turned so it reflects the fireplace. Ja, lehet, hogy ezt kéne kinyitni.
I've got a strong suspicion that as long as... Ja, de lett egy sövényíró, azt akkor itt I don't kicsit believe it. tisztítsuk Now I've meg. ended up doing the gardening. It is indeed a gravestone. A little gravestone made of granite that's got Kinski inscribed on it. A little gravestone made of granite that's got Kinski inscribed on it. Valami van rajta, de... A little gravestone made of granite that's got Kinski inscribed on it. Hát jó. Aha, ezzel viszont azt el lehet piszkálni. The window's open. The last rays of sun. Ebben megy a fény. Ó, nagyon jó. That explains why the mirror was hanging there. It was there to reflect the light. Igen, csak most valamit oda kéne tenni, hogy visszaveri a fényt. Mondanám, hogy lenne, ami van, de azt nem lehetett fölvenni. Ja, de meg van itt, ne, vissza. Pajzs, az jó lesz, hülye vagyok. Perfect. Super. The shield's Ja, reflecting the light vissza. beam down into the cellar. Jó lesz ez. Most már csak a botot kell ide fölpiszkálni. És... ezt beállítani. The light beam is a picture on a stone slab. It depicts a man in a robe with a staff in his hand. A jewel is glinting in the headpiece of the staff. Jó, hogy ezt tudjuk tekergetni. That's the hole into which one can put the... Erre még kell valami, szerintem. De már nincs másunk. Az az érdekes, hogy kivehetjük a fa... I think I'd better take the staff with me. kivehetjük a It might come in rúdat. handy elsewhere. That's the hole into which... Rossz helyre világít. The light beam is reflected by the little figure's mirror. Meg azt az oszlopot még nem használtuk. Strong iron bars without a door. I somehow have to open... This bird has an eye made out of... Hát, hogy ezt ki tudom venni, nem. Azra kéne rávilágítanom. Meg fel valamit úgy hagytam. You? Aha, most már van dialógus. How exactly did the iron bars in the cellar open? Eddig is nagyon hasznos Hey, válaszokat I'm talking kaptunk to tőle, you. tehát... You can... You know what? Forget it. I'd rather search through every nook and cranny of this house. Hát ezzel nem megyünk bejebb ezzel I az know you've emberrel. never been down. Do you know where it is? But of course, Mortimer. You asked me to hide it for you.
Don't you remember? Őrejtette I el. know. Jó, de hol? What would you do without me? Could you please just give it to me? I just What? the Micsoda? jewel. And before you ask, I mean Ja the igen, stone ebben that you mindenképpen put kell még somewhere safe valami and more. kő a Me. robotba. And please don't tell me that. How could I forget that? You. Oh, okay. Now please can I have it back? Why would I give a complete and utter stranger more? But I am Mortimer. Don't be ridiculous. You're too Nem látunk tall, Mortimerre, túl too magasak thin, vagyunk, túl too vékonyak és hairy, túl and you szőrösek. have those things there. I've had enough of this nonsense. Give me the jewel. Kérem, Never. adjél meg. Threats will get you nowhere. I'm a. Aha, azt állítja, hogy egy karatemester. I'm a friend of Mortimer. I have never seen you here. Please, it's a. I do not know whether I can trust you. That's me. I saved his life. Well, maybe. Really? If you Aha, are válaszolnunk truly kell a valamire. good Na, friend, hát. what color is his Milyen színű underwear? az alsónadrágja? Hát... Ez most egy kicsit over volt. De mondjuk mi van, hogyha nem visel alsónadrágot? That's a trick question. He doesn't wear any. That's not Nem, right. nem az I jó just válasz. haven't. But one just knows something like that. Hát akkor többségében More or fehér. less white. Wrong. No, No, that no. What? white underwear. Now, Hát akkor... how come you know the color? Well, I have no eyelids anymore. So, what? Ez így Red. még nem jó That's szám. right. Red, but I'm still not quite satisfied. Macskájának a neve. Jó, az van a kertbe. Aha, ja, His azért cat jött died some while levakolni. ago. Her gravestone's outside. Her name was Kinski. It was a tomcat. The poor. Yes, very sad. You have only Na, answered. még Two? egy kérdés. You asked me about his But why would his underwear? Oh, come on, don't check. No. What did Count Grunschfeld or Pieperbock say to his adjutant Henninger shortly before the Battle of Budleberg? Aha, hát erre Wrong. No, I nem just fogok don't. tudni I am a válaszolni. trifle unsure about this too. And do you know? Of course. Mort. And you haven't. Ja, hogy ő már nem tudja választani a kérdést, de azért megkérdeztem. Hát... 234, ez egy nagyon jó 234, of válasznak tűnik. course. How? What? 234. I know all about. 230? Hát... How can anyone who is a good friend of Mortimer not know that? But how? What? 234. Mortimer never told you that. Well, yes. 234? So it turns out that you aren't such a good friend of. Oh. Yes, exactly. With that, Precisely. I see that you are a good friend. of course. Splendid. At last. Na végre, megvan a gyémánt. Hoppá. Na mindegy, csukjuk is be. Fits perfectly. Na most már mindjárt megvilágítjuk itt a dolgokat. Minden irányból. Csak nem jó helyre mutat még az a fény. Az a bajom. Még ez így annyira nem jó. A picture on a stone. A jewel is glinting in. That's the hole into which one can put the staff. It's about 10 centimeters deep and keeps the staff. This bird Hogy has. fogjuk ezt még mozgatni? There are strange marks on the figure's pedestal. I've got to try and turn it back. Aha, na most már engedi állítani. Jó lesz.
Hoppá. Excellent. Ott a könyv. This. Oh, it's been written by hand, and there are a few words written in orange. That doesn't exist, does it? This is serious. I should get this. As long as I don't bump into the sorcerer or his troll, I should. Hát igen, csak mi nem sokkora megyünk ezzel a könyvvel, de mindjárt találunk hozzá szakavatott emberkét. Ah! Ah! Na, első fejezet meg is van, úgy láttam. Egy jó. Ja, persze, küldösünk meg a között. Why are you staring like that? Never seen a town guard before? No. You. Igen, ezen a You're a városőrség. human, aren't you? Me? Yes, you could say that. Never been anything else. Wow. My name is Bartholomew Anton Shieldhand, Royal Town Guard of Seastone. And who are you? Na, My name is hát Mr. akkor Under, igen. I'm on a secret mission. Under. Titkos küldetésben járunk. So. Where? This lovely seaside resort. Residence of the Archmage and home. Seastone. Absolutely, I'd say. I have to see the Archmage. It's a. Then I wish you the best of luck. The guard at the upper gate. Is the Archmage? Ásményet keressük egyébként. I'm not allowed to give out any information on that subject. Can you tell me anything about the? Of course I know him. The Seastone. Why does he need protection if he's as? Well, he's not, No. No. He's, more... Ja, hogy nem egy, miért kell városőrség neked, mert nem egy olyan nagy harcos, hanem egy kicsit olyan fura. Why does he do that? Who knows? Hát ki tudja, na azt már kiderítjük. What do you mean by up? Well, the town's divided into the upper town, the Archmage's And what's? tavern, shops, the common people. Well, Where are the towns in? gone. Hol vannak a lakosok? Hát ezek ugye elmentek, vagy meghaltak a Most of the legutolsó survivors then went ostromnál. off with Gustav the Handsome to take revenge. Aha. That was rather less Hát than akkor nem nagyon successful. maradt már senki And how városban. many people are still? Not so Hányan many anymore. élnek itt? If the Archmage hadn't had his tower here, the town would have probably been Hogy abandoned. éppen az ásmény nincs ott, akkor tulajdonképpen a város Things will get elhagyatott. better. Nekem nincs Wait till we win nematiban the war, senki. and everyone comes back. Well, De ha egyszer megnyerik a háborút, akkor mindenki vissza. Nagyszerű. Akkor egy üres a No város one lives tőlük. here. Who are you guarding? oh, I'm not guarding the inhabitants, I'm guarding the town. Ja, ő a várost védi, I'm nem az guarding it like embereket my védi, father tehát did before logikus. me and Jó. his father before him. Aha. But not his father, he was a blacksmith. But he's... Interesting. I have to go. Well, I never. Ja, de Let's nem get fogjuk back to nem Underwood on a fogjuk secret beengedni mission. minket. Best of luck. Thanks, Mr. Shield. Vagy de. Jó. Nem fog minket beengedni, hogy bezárja az ajtót. Nem zártam, mert na, itt van egy nyúl. Oh, all white and soft and gentle and it's a rabbit. Fehér nyúl. Here, El rabbit, tudjuk rabbit. vinni? Hogy nem? Not a chance. It won't let itself be caught that easily. And besides, I wouldn't know. I mean, De gondolom akkor kell a nyúl fogadjunk, ha már így meg lehet próbálni. there's a small stone Ugh! I've discovered the secret world of beetles, bugs, and. The beetles don't seem to like the bright light as they're scurrying into the shadows. Not that quick about it though. I could certainly catch a few, but Ott van egy pár bogár. Ha megemeljük a követ, de most az nekünk nem kell. a small tree. Egy kis fa. It says the meadows. No idea.
Swamp of Death. I don't think Halál so. mocsa. Doesn't sound particularly healthy. Halálos mocsa. Na jó, nézzünk, van egy címer. I think that's the town's coat of arms. Meg egy There have been akármi. some heavy battles fought around Seastone. I don't think anyone in my family has ever... A pretty shabby stall. Hát ez érdekes, akkor az There are two magú signs egyet on a the város door. egyet One lakóját says kéne Master megtalálni. Marcus's magic mage. The other says back soon. Both signs are covered Hamarosan in cobwebs. visszatérünk. Miért No, no. kopogunk? Mindegy. Some boxes and Üres doboz. you hear a lot of bad things about. On the other hand, they're often the stop. Ó, hát vannak itt Have you got lakosok. Form 12B for me? Oh, the blue one. No, it's just a green one. Hurry up. You're going to the post office? Oh, Vannak itt lakók. what do you think? You can see what we're doing. We're playing. Oh, damn! You can have a copy of your passport certified. What? The only true kind of game. Role-playing game-et játszanak, azt mondja. And what is this? It's set in a fantasy world. Totally without. But instead, oh, here, come over here. I found the tax inspector. Wait for me. I'll be there in a... Once I've got this stamp, I can. You know what that means? Tax office. Na jó, hát ezek teljesen kész vannak. And Of course, certainly. You can escape the tedium of reality with all it, and you meet new people. It's played all over the world. There are 6 people currently online. Well, but one. and when is the game over? When have you won? One. There. The game has no end. You just leave her. So the game. Might I have? Ezek el vannak. I'm Jack Smith, level 42 consultant at a medium-sized cooperative bank. But I want to retrain as a tax consultant with specialization in tax-effective investments. Ezek itt We have valós, really fabulous valós, skill trees. a valóságot játsszák itt. Helen Skittles, level 40, 40-es szintű local izé akar government lenni, officer. kormányhivatalnok. My bicycle's got a 3-speed gear. I've not the slightest idea what those two are talking about. Mert hogy ez a mágusos meg ez a világ, ez unalmas. I meant, Ezért játsszák a valóságon. and maybe I could. Yeah. And I'm Master Marcus. you're the mage teacher. Ja, ő a varázsló egyébként. Shh, the game's... Akkor itt meg kell szakítania Then a játékukat, you ezek know szerint. why? Megoldjuk valahogy ezt. Megoldjuk a lehetetlen. Man bottles apple sauce in. Egy bödön lekvár. De nem üres lekvár. The shelves are full of Erős dust. üveg. A wooden box full. Egy fűrész. Of course, the sword does. Splendid too. A door bearing a sign. It says no entry. It says Jó, hát azért mert rá van írva, akkor nem megyünk be. De gáz. these two use the same. Na jó, hát akkor majd mindjárt mi ez? Ez döszk. És ezt lefűrészem, akkor mi történik? Ez nem jó. A very dirty dress. What kind of name is that? I've never been to a tavern with. The cart is pretty overgrown. Nem sok tárgyat találunk. Halt! Access only for authorized persons. Shield hand. Dead right. And as I've already mentioned, but why did? I wasn't on duty. Nem fog minket beengedni. Hopp, ott van egy... There has to be a. Only people with personal invitation. egyedi meghívóval Of course. lehet csak bemenni. And Megette a My kutyánk. my dog ate. I have no time for. So,
Meghívónak nem It's fognak an beengedni. invisible. Yes. Never heard of it. So, A láthatatlan meghívónak se dől You meg. don't need to. I certainly do. Nincs szükségem. You don't need to see my invitation. Really It was worth a try. No. So, No. well, there you go. Without an invitation, there's no way you'll ever. But you could be. Mages are allowed to. Naturally. He's the head of the. Well, I. Really? Well, Jó, tehát kell egy meghívó, kell egy láthatatlan meghívó, So I'd gondolom be ahhoz kell able a to see varázsok. the Archmage if I was a no, the mage would be allowed up, but you could say, But I must speak to the Archmage. well then, How do you know whether someone is their magical aura, or by the charisma? by their mage. Egy elég, ha velünk Every van. trained mage has. So that means Well, show me. if there's no other way, how can I become? You? Well, there are mage schools. Ja nem, hogyha a varázsok get vagyunk mi my- magunk, Oh, yeah. akkor beenged. Na, mindegy. Oh man, maybe the. Megoldjuk ezt a problémát. A basket. A basket. Megoldjuk ezt valahogy. Kezdésnek fűrészeljünk kell valamit. Vagy ne, hogy fogjuk el a nyulat. This must be the last market stall the merchant. Nothing more is going to be sold. Kapjuk el valahogy nyulat, de hogy? Ja, fűreszék a fát. Nem. Okay then, I'll collect some of those bugs in Ja, the jar. gyűjtünk bogarat. Már nem tudom minek, de gyűjtöttünk bogarat. Hát, hogy ezt rászoroljuk a szendvicsére. Ja! Ez nagyon beteg lesz, ha ez működik. Nem, az túl vicces lett volna. Arra gondoltam, hogy ezért bebagosítjuk a I játékot don't szó szerint. understand what's being Már hogy bogarakkal. De ez tök vicces lett volna egyébként. Excuse me. Master Marcus, I need. Shh, I'm playing. Yes, but I urgently need. Later! But without a mage diploma, I Na, can't. teljesen használhatatlan így, amíg játszik. Ez miért van ott? Föl kéne tenni oda? Nem. From butterbeer to pumpkin juice to fire whiskey. It's Vannak itt tárgyak, de... the door's locked. The maid. The moving companies must. They earn some good coin. This must be the last. Nothing more is going to be sold here as. Mit kezdünk egy befőtni bogárra? Nem mindegy, próbáljuk már. Nem, ez nem jó. Nem mondanám, hogy sok tárgyunk van. I already have enough. Az öreg nem tűnt el, ja, de most eltűnt. Nézzünk egy kicsit körül. Swap.
I don't really know what kind of... Hát itt ennyi van. Swamp of Death. Here, rabbit, rabbit, rabbit. Not a I mean... Hát ez kemény, és pont itt akadok, például semmi tárgyunk nincs. The door's locked. The mage teacher is... Ez durva. Jó, ott volt valami. Ja, nem. There's a very dirty drain. The sewer should be down there somewhere. Van egy csatorna, de... Hol jutunk oda be? Perhaps the inn gets its name from the boar's head. No choice. Na végül így bemegy. What the? Ez most el is egy Hairy kicsit demon. gonosz megoldás volt, hogy megjött egy ideig. The chair looks just like the chair the demon is. A small black container. The demon might Kék notice. tinta, nem fekete. The demon might notice if I were to take his inkwell. Aha, ja, észrevesz minket. Tudjunk rá némi let's see. bogarat. Ah! Oh, what's going on now? The server's gone crazy. Completely Szerve. Tényleg ez volt, hogy You pay all that money, elbágosodott a szerver, na jó. everything they've got. I've had enough. Absolutely. Excellent. It looks like all I have. For save games. Szép ki. Sorry, couldn't resist. Ez nagyon rossz volt. Save game helyett safe game. The demon might notice Jó, hogy ő a démon, igen. that service chair is a... Jó, de elfűrőszék alatt, akkor mi van? He's not really likely to let me solve. The first complaint from the players landed right in the... There are a lot of index cards in the fight. Let's see. Rare watering can, volume 5 liters. Used for geraniums, increases potted plant lifespan. Epic folder, of slip resistant suspend. These index cards seem to contain descriptions of all the items in the game. Aha, Now, jó, hogy akkor let's ezt kell összecserélni. Aha, na most fűrőszedjük a székét. Oh, that demon's fast. He must have amazing intellectual powers. Visszacserélte? De kemény. The safe is locked. It says... The chair looks just like the chair the demon is... És azt fűrőszedjük el. The server is so busy working that he won't... The chair is still standing, but it should tip over pretty easily. Aha, akkor Time for most another kéne go. gondolom átcserélni a széket. That would have No, hurt there them you go. being made of flesh and blood. Hey, what's going on? That's the... That's it. Good. They'll...
Right, well, but it's not we could, but we too right. Then it's over, right? No way! What will it take to finally get those two to stop? Aha, valamit kidobtak. And that makes 2 complaints in the bin. Those 2 aren't going to take much more of this. And that makes 2 complaints in the bin. Those 2 aren't going to take much more of this. Most ott van elég. The demon might... Nem. Jó, hát azt lehet, hogy ennyit kellett itt, nem tudom, szerintem már nem játszanak. Ja, de... Ajjaj. Excuse me. Why are you still playing in the... Quite honestly, I'm fed up with You just want to play in peace and time and... I really can't be... Oh, come on. Wouldn't you rather just quit? Maybe you're right, but I've just got to fill out the... And we need to go and pick up the rent. Oh, right. But then... I fear... Hát még nem adták Well, fel, then- na jó van. Akkor még durvulni kell. Már nincs semmi. Eljöjjön, menjünk vissza. And that makes 2 He seems to have survived the crash well enough. I think I've strained the data. Hát ez így jelen pillanatban ennyi. Ide kidobtak valamit. And that makes 2 complaints in the bin. Those 2 aren't going to take much more of this. Excuse me. Why are you still playing in the face of all... Quite honestly, I'm fed up with it. You just want to play in peace and time and again the technology screws it up. I really can't be bothered with it anymore. Oh, come on. Let's go and see if anything's happening at the driving license issuing office. If we have to. Wouldn't you rather just quit playing? Maybe you're right, but I've just got to fill out this form. And then I must get a new cleaning cloth for my glasses. And we need to go and pick up the rent subsidy certificate down at the Citizens Residential Registry. Oh, right. But then we can extend the loan period at the library while we're at it. Maybe one of the books is even overdue. I fear I have to ensure there's a third tech... Hát ez Well then- most nehéz. Az a baj, nincs semmiféle tárgyunk. Na csak nem változott itt meg valami. The door's locked. A very dirty drain. Hey, a basket. It belongs to Mr. Shield. I saw... You what? Oh, And if I was? that's food for the hairy demon in the... What do you mean, A what? A monkey. Monkeys love Ja, hogy bananas. ez az ő banánja. Isn't it dangerous? What? Bananas are delicious. Would you let me try a No. I've already... If you would excuse me. You want to eat... A basket. It belongs to Mr. Shield. Aha, hát akkor nála van banán. Hello, Mr. About... Yes? Where did you get the demon food? The roleplay company sends a crate every week by air freight. Mhm. I receive them and take them to the tavern. Minden héten szállítanak Maybe I can deliver egy... them. No, that comes under my area of responsibility. And you have to get on with becoming a graduate mage.
Aha. Maybe I can deliver the banana. No, that comes under my. Jaj, mi nem szállíthatjuk. Aha. And it doesn't bother anyone that. Those two players get really. Yes. And? Could the difficulties be related to the fact that someone is deprived? What if we ask the merchant and the mage teacher what they... After all, they pay a lot of money to ensure that the game... Well, And if it really is due to the lack... All right. Here's a Na végre banana. adott egy You banát. have to peel Nem the tudom, skin mire off it before vettük you rá, can eat it. Oh, de túl sokat akadékoskodtunk, úgy látszik. Na így már jó, mert akkor megint kizökkentjük a szervert idézőjelben a játékban. Maybe I can distract him with this. Hey, demon, look what I have here. What's going on now? Can you do anything? No, Működik. everything's locked up. I've got lag. Lag. I'm not going to get upset about it. What? I started playing this game because it was fun. And if it isn't fun, devil! Bill, are you all right? Bill, you come on, let's get some fresh air. I did it. At last, the mage teacher Na simply... végre. Abba hagyták a játékot. Aha. It wasn't quite enough for a... Jó, ez nem látszik, nem játszik. Ja, tintot adott vagyok már. The demon might notice... Nem veszi észre, hát már. The game is over. The demon... Jó, akkor az nem kell. Na, akkor itt maradt egy ragasztószalag. Good sticky. Egyértelműen kell. Na és akkor most kell egy varázsott diplomát szerezni. Jöjj meg az árus. A weather vane in a mage school. Oh, wow. Itt mindenféle. Can I help you? Na, azt mondja. I need to see the Archmage, Master Marcus. It's urgent. Why are you bothering me with that? The Archmage and I, we aren't necessarily the best of friends. I can't get into the upper part of the town without a mage diploma. I understand, and what should I do about it? I thought, well, maybe you could lend me a diploma. I urgently need to give something to the Archmage. Okay, wait. Something important for the good of the world. Everything that good does is, after all, important, right? But I can't help you. I can't just award degrees to any old Tom, Dick, or Harry. The Mage Guild already has me on. Na, mindenképpen Is there really beszélnünk no other kell way? azzal az I must Archmage-el. give the Archmage something important. I'm not going to take it to him, and Bill the Merchant is not permitted in the upper town. Miért be se I engedik az can't. első városrészben? I swore to give it to the Archmage. Then, my little friend, you're going to have to become a mage. Can I do that? Of course, anyone can be. Yes, Na, No, hát akkor- it's ja, nem. not. but Most people have so little magic in them that they can't. I want to try. Don't be. What else should I do? So, Megoldjuk. Megszerezzük a varázsott diplomát. Wilbur. Then, Wilbur Weathervane, if you want to be admitted to, you need a mage's robe. Kell egy kötél. Not just any old rags, of Nem course. valamilyen Something akármilyen substantial kötél, made of hanem magical fabric. Then varázsa you need a készít. wand. Igen, egy That's your most varázspálca. important tool as a mage. And third, a pile of És gold. egy Gold. A zsákalany. whole Uram. pile of it. If I'm going to be wasting my Aha. Fine. that depends entirely on you.
You wouldn't perhaps have... Certainly not. Not anyway. It's Oh, it was always good. that's good. You've made Rögtön road gift kölcsön protection kértünk egy from many. kötelet tőle, az So I need a rafináltak vagyunk. magically treated... Can I buy a magic... You can't just buy. The wand picks the mage, Vagy not the ezért other way varázspálcát around. nem csak úgy kell. Ja, hát akkor azért kell fa, gondolom, meg a nyó, majd azzal erővarázsoljuk akarom. Lots of good mage. Jó. I'm a poor gnome. Where am I supposed to get a pile of gold? Hát igen, ez I egy knew a sarkalatos little pont piles lesz of egy gold just lying zsákarany. around, then I would have helped myself. Can't I just work on... Ah, and no, You don't expect... there are he's very rich, and that without ever having. How does that... He knows people's folly and makes. How can I find... His wagon is out there on the meadow. Aha, ott a... Igen. A postcard? It shows you the most important points around here. You can use it to quickly get between one. Ja, így gyorsan el tudunk egyik helyre a másikra menni, kaptunk egy térképet. Whoa. Hmm? Oh, Something like... of course. Many. And what are you reading then? The weekly magical paper. Wow. Can I buy a magic... You can't. Ask Bill the merchant if he. Jó, tehát a varázspálcát a Bill-től, a kötelet azt nem tudom honnan. I'll go and get what I... If you say so. Azt nem tudom, hogyan szedjük, de kaptunk egy térképet, amivel tudunk gyorsan közlekedni a város és ide, ugye között. Na mindegy, csak körülnézünk. Hang on. Oh, I'd give... Könyvek, Maybe. It's blank. But it could have been... tábla. I wonder how many humans once trained to... 3. Dude. Some kind of mini... Jó, ez nem tudom mi. What is that? Furcsa tükör, A lovely crystal... kristálygömb. Szóval, hogy el tudjuk vinni. Master Mark, You what? That's just. then why do you have them? It was a promotional. May I have it? If you like. Aha, elvihetjük a varázsgömbjét, nagyszerű. A shorn sheep. A ratty old... Master Marcus? Hmm? Great. Dobozból is Here's a kiszedhetünk needle and dolgokat, some hurrá. thread. And here are 3 small glass vials. Találtunk 3 varázstű és célnál találtunk meg 3 különböző színű üvegcsét. Beneath the head there hangs the sheep, a mage's best friend. It protects Bárány a us varázsló and keeps us legjobb warm. barátja. Ura, Wow. ezt nem is tudtam. An old cloth. Jó, na akkor majd a nyulat kell szerintem megfogjuk, az szinte biztos. Aha. Ilyet meg előbb beszéljünk már a Oi, wait! You! vele. What's going on over there? Ah! Wow! A supervillain! Szuper gonosz. I'll get you if it's the last. Na, vele kell beszélni varázspálca ügyben. Hello, Mr. What do you? Hát leginkább csak egy want to buy some varázspálcát wood. kéne találjunk. I need a magic wand. Do you have... Of course, I have the Hát largest persze range beadottam a of magic wands varázspálcáját. you'll find. Excellent! Hülye But kérdés you know, volt. magic wands have to match the mage. I am the mage. You? I mean it. I don't have it. But I need a magic wand. Oh, well, here. Wave it around in the air a bit. Nothing. Try this one. It's 5 1/4 inch balsa. 5,1 incses balszafa, hát ha ez jobb lesz, na lássuk. This is going to take some time. Kicsit később. I've had enough, that's it. There's not one single spark of magic in you, and I'm not having you waste any more of my time. But that was only 4 magic wands. Nem csak 4-et I próbáltunk don't ki. care, I've had Nem enough. mindegy. Go and find a wand somewhere else. Thanks for all. Na jó, hát itt nem jártunk sikerre.
It's there inside me. I know it. I just have to find the right wand. Na jó, egyelőre ennyi. Most elköszönök. Innen folytatjuk, jó pofa ez. Jó. Köszönöm a figyelmet, innen fogjuk folytatni majd. Legközelebb jó éjszakát mindenkinek, sziasztok!